советского руководства. В связи с невозможностью по состоянию здоровья исполнения Горбачевым Михаилом Сергеевичем обязанностей президента СССР и переходом в соответствии со статьей 127.7 Конституции СССР полномочий президента Союза СССР к вице-президенту СССР Янаеву Геннадию Ивановичу, в целях преодоления глубокого и всестороннего кризиса политической, межнациональной и гражданской конфронтации, хаоса и анархии, которые угрожают жизни и безопасности граждан Советского Союза, суверенитету, территориальной целостности, свободе и независимости нашего Отечества, исходя из результатов всенародного референдума о сохранении Союза Советских Социалистических Республик, руководствуясь жизненно важными интересами народов нашей Родины, всех советских людей, заявляем. Первое. В соответствии со статьей 127.3 Конституции СССР и статьей 2 Закона СССР о правовом режиме чрезвычайного положения и навстречу требованиям широких слоев населения о необходимости принятия самых решительных Boris Jelcin 1991. júniusa óta immáron Oroszország választott, demokratikusan választott elnöke. Ezért de facto a legnagyobb, tényleges főhatalmazással rendelkező politikai személy a Szovjetunióban. Nagyobb felhatalmazással rendelkezik, mint Gorbacsov, aki bár 1990. márciusa óta a Szovjetunió elnöke volt, de nem közvetlen választások eredményeképpen, hanem az úgynevezett népi küldöttek szavazásra, tehát közvetett módon lett Gorbacsov szovjet elnök. Jelcin felhatalmazása viszont közvetlen volt, és a néptől származott, és elképesztően nagy népszerűségnek örvendett ekkor Boris Jelcin, aki Gorbacsov ellenpólusaként jelent meg ekkor már a szovjet politikában. Furcsa módon a puccsisták nem izolálták Jelcint, nem tettek semmit Jelcin tevékenységének a megakadályozására, így az orosz elnök teljesen szabadon mozgott a puccs idején, és már augusztus 19-én a délelőtti órákban ellenállásra szólított föl a GKCP-vel szemben, és kijelentette, hogy Oroszország nem ismeri el a GKCP hatalmát. Maga Jelcin volt az, aki puccsistáknak nevezte a GKCP résztvevőit. Знаете, как это ни странно, но я скажу эту сакраментальную фразу. Ведь то, что произошло, оно должно было произойти. Может быть, не в такой форме, может быть, какие-то другие
действия, но оставаться ситуацией такой, которая была, ситуация безвластия, когда центр не в состоянии управлять, а республикам власти не передавалось, и наоборот, республики действовали соответственно, конечно, должно было бы это все прийти к такому плачевному, я бы сказал, результату. Gorbacsovról csak annyi volt ismert, hogy ő 1991. augusztus elején a Krímbe utazott hosszú nyári szabadságra, ahonnan a tervek szerint augusztus 20-án tért volna vissza Moszkvába. Ekkor került volna sor az új szovjet-szövetségi szerződés aláírására, először csak Oroszország, Kazaksztán és Üzbegisztán között, majd ehhez csatlakozott volna idővel a többi szovjet tagköztársaság is, akik hajlandóak lettek volna részt venni a megújult Szajuzban. A baltiak és Grúzia kivételével elvileg mindenki csatlakozott volna a megújult Szovjetunióhoz, amelyet immáron szuverén államok szövetségének hívtak volna. Viszont az úgynevezett puccs miatt nem került sor ennek az új szövetségi szerződésnek az aláírására. Ez volt igazából a puccs egyik legfontosabb következménye.
Скотина! Убил казак! Сволочь! Сергей Ильич Горбачев. Это авантюра. Я ее отверг, когда ко мне приявились эмиссары с предложением поддержать эту авантюру. И сказал, что это погубит их и страну. Тяжелейшая драма. Сейчас. Вот Борис Николаевич мне сейчас, когда уже мы встретились, он дал краткое изложение заседания Кабинета министров, но я его еще не читал. А вот сочетайте. Ez lenne tehát az úgynevezett puccs története. Kérdés, hogy hogyan lehet értelmezni ezt az egészet. Ugye, az úgynevezett puccs 1991. augusztusában, tehát az új szovjet szövetségi szerződést húzta keresztbe. Azok szervezték a puccsot, akik nem akarták ezen új szovjet szövetségi szerződés aláírását. Nem csak azok nem akarták, akik már a függetlenségben gondolkodtak, abban, hogy ki kellene szakadni a Szovjetunióból, és az állami önállóság útjára kellene lépni. Gyakorlatilag ekkor már minden köztársasági vezető ezt akarta, legfőképpen az orosz vezetés Boris Jelcinnel az élen, de a többi szovjet tagköztársaság vezetése is. Talán meglepő lehet, de azok sem akarták az új szovjet szövetségi szerződés megvalósulását, akik a Szovjetunió egységében hittek. Ugyanis ez az új szövetségi szerződés nyomán létrejövő állam, a szuverén államok szövetsége, hát ez egyáltalán nem az volt, mint a régi Szovjetunió. Egyrészt csonkán jött volna létre a régi Szovjetunióhoz képest, hiszen a baltiak, Moldova, Grúzia,
de valószínűleg Örményország sem vett volna ebben részt. Másrészt pedig a bent maradó államok rendkívül megnövelt jogkörökkel rendelkeztek volna. Tehát ez egy csak ilyen gyenge utánzata lett volna az egykori hatalmas szuperhatalom Szajuznak. Tehát azok sem akarták, akik még hittek a Szovjetunióban. Ők is el akarták kerülni ennek az új szövetségi szerződésnek az aláírását, és ezért cselekedtek. Ebbe a táborba tartozik, tehát a GKCP, úgymond a szovjet konzervatívok tábora. A függetlenségiek táborába pedig Jelcin, az orosz elit, illetve hát a szovjet tagköztársaságok elitjei. Kérdés, hogy hol van ebben a képletben Gorbacsovnak a helye. Minden kétséget kizáróan Gorbacsov a Szovjetunió egyben tartásában és egységében gondolkodott. Ő egész életében szovjet pártfőtitkárként, majd az utolsó periódusban elnökként is ennek a szellemiségében tevékenykedett. Gorbacsov tényleg meg akarta reformálni a Szovjetuniót. Ő tényleg utálta ezt a rendszert. Ez nem túlzás kijelenteni, hogy ő utálta a létező szocializmus rendszerét. Sőt, az is alaposan feltételezhető, hogy már gyerekkorától fogva egy látens antikommunista volt. Erre utalnak Gorbacsov biográfiájának az elemei. Csak hát a Szovjetunió az egy egypártrendszer volt, totalitáriusnak nevezett társadalom, és ebben a társadalomban kétségtelen tény, hogy az embernek nagyfokú taktikai érzékre volt szüksége a túléléshez. Szóval Gorbacsov pártvonalon csinált karriert, és a legfelsőbb szintre jutott, és ezt nyilván úgy sikerült elérnie, hogy kitanulta ezt a pártiskolát, ami jelentős részben az intrikák, összeesküvések iskolája volt. Főleg a Szovjetunióban, ahol egy pártrendszer van, egy párt van, ráadásul az egy párt is büntette a frakciózást, meg mindenféle elhajlást. Úgyhogy itt nem volt nyílt politikai verseny, hanem ebben a szovjet típusú politikai rendszerben az intrika volt a politizálás. Ezek az emberek, ezek a pártaparatcsikok, pártvezetők, ezek szinte mind mesteri intrikusok voltak, akik egész életükben állarcot hordtak, és egész életükben intrikáltak. És Gorbacsov ezt a szovjet párt intrikáknak a nagyon kemény iskoláját járta ki, ebben a világban szocializálódott, ennek a világnak a magatartás formáit sajátította el. És ő egész életében megmaradt egy intrikus pártaparatcsiknak. Gorbacsov uralma idején a Szovjetunióban számos problematikus esemény volt. Gorbacsov idején a Szovjetunióban nem kevés vér folyt. Alma-Atában 1986-ban, Tbilisiben 1989-ben, Bakuban 1990-ben, Vilniusban 1991 nyarán, de Gorbacsov ezekről mind semmit nem tudott a saját állítása szerint. És soha nem vállalta a felelősséget ezekért az atrocitásokért és vitatható dolgokért. Mindig másokat tolt maga előtt. Szóval Gorbacsov pártvonalon csinált karriert, és a legfelsőbb szintre jutott, és ezt nyilván úgy sikerült elérnie, hogy kitanulta ezt a pártiskolát, ami jelentős részben az intrikák, összeesküvések iskolája volt. Főleg a Szovjetunióban, ahol egy pártrendszer van, egy párt van, ráadásul az egy párt is büntette a frakciózást, meg mindenféle elhajlást. Úgyhogy itt nem volt nyílt politikai verseny, hanem ebben a szovjet típusú politikai rendszerben az intrika volt a politizálás.
ezek az emberek, ezek a pártaparatcsikok, pártvezetők, ezek szinte mind mesteri intrikusok voltak, akik egész életükben állarcot hordtak, és egész életükben intrikáltak. És Gorbacsov ezt a szovjet párt intrikáknak a nagyon kemény iskoláját járta ki, ebben a világban szocializálódott, ennek a világnak a magatartás formáit sajátította el. És ő egész életében megmaradt egy intrikus párt aparatcsiknak. Ő egész életében azt csinálta, hogy mindig másokat tolt maga előtt, és a felelősséget csak akkor vállalta, hogyha avval tapsot lehetett aratni, és dicsőség származott belőle. Gorbacsov uralma idején a Szovjetunióban számos problematikus esemény volt. Gorbacsov idején a Szovjetunióban nem kevés vér folyt. Alma-Atában 1986-ban, Tbilisiben 1989-ben, Bakuban 1990-ben, Vilniusban 1991 nyarán, de Gorbacsov ezekről mind semmit nem tudott a saját állítása szerint. És soha nem vállalta a felelősséget ezekért az atrocitásokért és vitatható dolgokért. Mindig másokat tolt maga előtt. 1991 nyarára a szovjet összeomlás mértéke már olyan mértéket öltött, amit egyszerűen nem lehetett a hagyományos politikai eszközökkel kezelni. Ennek egyik legfőbb oka az, hogy a szovjet tagköztársaságok 1988 őszétől elkezdték szépen kikiáltani a saját szuverenitásukat. Ebben Észtország volt az első, 1988 novemberében, a baltiak, Azerbajdzsán és Oroszország, és utána a többiek. Érdekes megfigyelni azt, hogy Oroszország az első szovjet tagköztársaságok között volt, amely kikiáltotta a saját szuverenitását. És a többi szovjet tagállam az csak Oroszország után folyamodott erre a lépésre. A szuverenitás kikiáltása azt jelentette, hogy ezek a tagállamok úgy nyilatkoztak, hogy a köztársasági jogrendjük az fölülírja a szövetségi törvényeket. 1990 tavaszán parlamenti választásokat tartottak a szovjet köztársasági parlamentekbe, és ezeken a választásokon a Baltikumban gyakorlatilag ellenzéki győzelmek születtek, ami ahhoz vezetett, hogy a balti köztársaságokban a Szovjetunió kommunista pártja elveszítette az ezen köztársaságok feletti kontrollt. Ugye az oroszországi nagyvárosokban, Moszkvában és Leningrádban pedig a radikális, antikommunista, liberális ellenzék tört előre. A Dél-Kaukázusban nyílt etnikai konfliktusok robbantak ki, Örményország és Azerbajdzsán között, illetve Grúzián belül, Oszétiában és Abháziában. Ugye a balti országok nyílt ellenállásban voltak, saját fegyveres testületeket és rendvédelmi, határvédelmi szerveket próbáltak felállítani. Azt jó tudni, hogy Gorbacsov nem ismerte el a baltiak önállóságát, esze ágában sem volt, és még 1991 nyarán is, ott a KGB különleges alakulatai, meg a litván határőrök között valóságos miniháború folyt a Szovjetunió területén belül. Csak egyszerűen elfogytak az eszközök, a demokratikus eszközök ezen széttartási folyamat megállítására, és egyetlen módszer maradt csak, egy radikális módszer, valamiféle rendkívüli állapot bevezetése. Egy olyan rendkívüli állapot bevezetése, amely helyreállította volna a szovjet jogrendet a Szovjetunió egész területén. Ugye ne feledjük, hogy a GKCP legfontosabb intézkedése is ez volt, hogy úgy nyilatkoztak, hogy a Szovjetunió egész területén a szovjet alkotmány érvényes. Ez gyakorlatilag visszavonta a korábbi évek szuverenitási parádéját. Gorbacsov igyekezett magának egy win-win szituációt fölállítani, tehát hogy mindenképpen győztesen kerülhessünk ki az események sodrából.
Ugye ő akkor már Nobel békedíjas volt, a szovjet elnök, akit nyugaton imádtak, nagy reformerként tartottak számon, egész Nyugat-Európában, meg Amerikában gorbiláz tombolt, ugye 1990 körül. Voltak, akik az évszázad emberének nevezték Mihail Gorbacsovot. Persze nincs illúzió, csak azért imádták Gorbacsovot nyugaton, mert azt látták benne, hogy ez az ember, aki ledönti, megsemmisíti a szuperhatalom Szovjetuniót, a nyugat legnagyobb történelmi riválisát. Mindenesetre Gorbacsov, aki egyben akarta tartani a Szovjetuniót, neki tehát a saját reputációjára is gondolva, és bármilyen eshetőségre fölkészülve, egy olyan szituációt alkotott meg, amiben ő mindenképpen győztesen kerül ki az eseményekből. Ugye a GKCP tagjainak visszaemlékezései szerint maga Gorbacsov biztatta őket arra, hogy cselekedjenek és ne habozzanak. Ekközben ő szépen meghúzódott a háttérben. Arra is vannak visszaemlékezések, hogy Gorbacsov maga adta utasításba mondják azt, hogy ő beteg. Valójában természetesen Gorbacsov nem volt beteg, és a későbbiekben ő ezt úgy igyekezett beállítani, hogy őt a gonosz konzervatív, őt a nagy reformer, Nobel békedíjas nyugatos reformert a gonosz kommunista ortodoxok próbálták eltenni láb alól, és azt hazudták, hogy ő beteg. Valójában Gorbacsov nem volt beteg, és nem is zárták el, mint ahogy ő ezt később állította. Ezt pontosan tudjuk Gorbacsov testőrségének a szavai alapján, hogy a szovjet elnök ott nyugodtan sétálgatott a tengerparton, Foroszban, a Krímben, és egyszerűen várta, hogy hogyan alakulnak az események. Az kétségtelen tény, hogy lekapcsolták a külföldi telefonját, ezért a külföldi partnerek is, például Bush amerikai elnök is ezekben a válságos órákban próbálta keresni Gorbacsovot, de nem tudott vele beszélni. Ez valóban megtörtént. Gorbacsov várt, és kétség nincs afelől, hogyha győzött volna a GKCP, akkor Gorbacsov hirtelen meggyógyul és visszatér az egyben tartott Szovjetunió élére. Ha pedig nem sikerül a GKCP, akkor Gorbacsov azt mondja, hogy őt, a nagy reformert, az ortodox kommunisták próbálták eltenni láb alól. Izolálták, bezárták, fogva tartották, és így tovább. Valószínűleg ez az események helyes megoldása. És hogy a GKCP pedig miért vallott kudarcot, és mivel magyarázhatók ezek a furcsaságok a puccs idején, tehát az, hogy Jelcint nem izolálták, nem tartották fogva, hogy a szovjet televízióban is olyan bejátszások zajlottak, amelyek nem pusztán a GKCP propagandái voltak, de nyílt tudósításokban beszámoltak az orosz ellenzék tevékenységéről is. Azzal együtt egyébként, hogy az orosz televíziót tényleg blokkolták. Nos, ez úgy magyarázható, hogy ezekben a kritikus napokban egyfajta ilyen megmérettetés is zajlott, mintha engedték volna szabadon az események folyását azok, akik a háttérből ilyen puppet masterként mozgatták a szálakat, abból a megfontolásból, hogy lássuk, hogy most mi történik. Lássuk, hogyan val színt a nép egy ilyen kritikus órákban. És végül is az történt, hogy a politikailag aktív tömegek, azok Jelcin és az orosz vezetés mellett álltak ki, a reform erők mellett álltak ki, a GKCP, a konzervatívok és a Szovjetunió mellett viszont senki nem állt ki. 1991. augusztusának eme döntő napjaiban. És hát emiatt alakultak az események úgy, ahogy. Valóban Moszkvában, Leningrádban és Szverdlovszkban
de talán más oroszországi nagyvárosokban is 100 000 tüntettek Jelcin és az orosz vezetés, és hát a független Oroszország mellett. A Szovjetunió mellett viszont senki. Ezzel az a benyomásunk támadhat, hogy a tömegek akarata döntött el az események sorsát, de ez is egy csalókakép, mert itt valójában nem a társadalmi többség akaratáról volt szó, hanem a politikailag aktív társadalom többségének az akaratáról, ami nem azonos a teljes társadalom politikai akaratával. Ezért az augusztusi események napjaiban tényleg az a kép adódhatott, hogy a többség Jelcin mellett van, a független Oroszország és a reformer elők mellett van. De ez az aktív többség. A valódi többség az passzívan nézett és hallgatott. És a valódi többség az néhány hónappal később, amikor ténylegesen bekövetkezett a Szovjetunió felbomlása. Ezt ugyan passzívan, de inkább ellenérzésekkel vette tudomásul. Amikor pedig a hangzatos ígéretek nem váltak be, és a 90-es évek elképesztő nyomort és megaláztatást hozott nem csak Oroszország, de a többi egykori szovjet tagköztársaság népe számára, akkor pedig aktívan is visszalendült az inga, és a szovjet nosztalgia, a szovjet barát érzelmek kerekedtek fölül, és most is ezek vannak fölül. Szóval a puccs tanulsága az az, hogy soha ne keverjük össze a politikailag aktív társadalom cselekedeteit a valódi többséggel, mert ez mindig félrevezető lehet.